megmaradt. Ja, és lett ilyen bejárat rajta. Aha, ez tök jó. Ez Itt meg a mire víz. emlékeztet? Mire? Hiroshimai robbantás. Már csak kéne az ilyen Feltámadta. atombomba. Már csak kéne az ilyen atombomba felhő. Hú, de olyan jó lenne, hogyha be lehetne rakni Lucky Block modot. Akkor PvP-szedni. Mi szólnál a múltkori ötletemhez? Mind a ketten építünk egy várat. Ne. Betömjük ilyen. Ha megint terrorizálni akarsz, én már nem tudom, mit csinálok veled. Ne terrorizálja, meddig megcsinálom. Egy random helyekre. Esett a föld. Esett a föld. Majd, hogyha ott vagyok nálatok, akkor majd játszhatunk olyan Luffy kasztósot. Vagy Ja. játszunk? Az nagyon jó. Vagy a Fallout-ot is megpróbálhatjuk. Ja. De az a Luffy kasztós, az nagyon jó. Ja. Várják el, obszidián. Minek neked az? Az minek? Nem, semmi. Te is várat építesz? Nem. Én nem vározok. Én az apokalipszis után a Nether portált csinálom. Hát de hát az már ott van. Hát de Eva, betört a Nether portál. mi? Betört a Nether portál. De miért tört volna be? Betörted? Azért tört be, mert atombomba volt. Látod? Hol van? Ó. Karcsi, ezt te voltál, én megcsináltam, meg is néztem. Te kiraktad itt földblokkokkal. Igen, mert beszakadt a padló. De Hát ne szedd már szét, amit csinálok. Hát ne szedd már szét. De hagyd már abba. Jó Mi, van. te elhagytad a játékot? Aha, Tényleg? nem vagy vicces. Jó, bocsi. Nincs bocsi, kitiltottál. Nem tiltottalak. Vissza tudlak rakni. Nem. De simán most már vissza tudsz jönni. Szétszeded, amit csinálok. Jó, nem szedem szét, eskü. Na késő, már szétszedted. Jó, visszaépítem, na. Nem kell, már meguntam.
Meg kell mindig mindent megunni. Hát mert mi nem? Játszottunk úgyis, mennyit kb. 2 órát? Se a hátod van a hátad. Hát lehet. Hogy Anya megkérdezte, mi van a hátán, én megmondtam neki, a hátad van a hátadon. úgy akartam csinálni, hogy beszakadt az apokalipszis. De akkor visszajöhetsz, még megcsinálhatod. Én most már teljesen máshol vagyok. Nem baj. De Karcsi, léci. De ki vagyok bannolva. Nem vagy kibannolva, vissza tudsz jönni. Valamiért remeg a lábam. Miért? Nem tudom. Nem kibannoltalak véletlenül, nem kirúgtalak? Nem. Intenz volt ez a robbanás. Aztán még több cukrot. Vissza tudsz jönni? Tudok, hát már lépek be. Ja? Mivel tiltották ki? Milyen parancs volt az? Mi? Milyen parancs volt az, amivel kitiltották? Per bon. Jó. Visszaadom. Miért? Már is bejöttél? Nem. Ki se írta. De a Karcsi azt mondja, hogy nem biztos, hogy máma jó nekik. Vagy nem tudja. Mert a szülei nincsenek otthon, hanem boltban vannak. Vagy nem tudom. Karcsi, hát ezt most mondd meg te. Hát a szüleim elmentek a boltba. Majd amikor jönnek, akkor megkérdezem. Azt kérdezi, azt mondja a Karcsi, hogy a szülei nincsenek otthon, boltban vannak, és hogyha hazajönnek, megkérdezi tőle. Ó, várjál, szerintem pont most jöttek meg, várjál, megnézem. Pont most jöttek meg, azt mondja, megkérdezi gyorsan. Hát addig mi játszunk. Másik kocsi volt. Másik kocsi volt. Másik kocsi volt. Uh-huh. Jó van, süss ki azt a palacsintát, aztán majd a Karcsi megkérdezi, addig mi játszunk. Addig. Én nem tudok. Miért nem? Nem Ki enged vagyok még vissza. mindig bannolva. Várja, mi a ban ellen a parancs? Per? Umban az működik? Az umban az működik? Azt hogy kell beírni? De hogyha nem mutatja, akkor... Várjál, pardon! Próbáld meg először azt, hogy pardon. Kordon? Pardon. P. P? Pardon? Pardon. Pardon. Pardon? Várjál, megírom Facebookon. Jó. Nézem. Pardon. Feloldva, tiltás feloldva, megvan. Működik. Tiltás feloldva. Még jó, hogy nézem a videókat. Ja. Hogyha nem, akkor most Svájcban lennénk. Jöhetsz vissza.
Hú, meg kell Én azt nézned, hittem, amúgy. hogy punyban lesz, de utána ráemlékeztem, hogy amikor szerverekben voltak egy páran, azt használták, hogy pardon. Most hallod, én egy olyan menő helyet építek. Ezt majd meg kell nézned, ez tök jó. Jó, meg hogy... Igen? Semmit. Jó. Várjál, megyek reggelizni. Jó, de kérdezd meg apukádat, Oké. Apa, mert akkor viszünk palacsintát. Ó,